Na sziasztok, én Jackie vagyok, és ez egy helyzetjelentős videó lesz, amiben elmondom a helyzetet. Első vlog, tehát arra szántam magam, hogy megcsinálom az első vlogomat, és elmondom, mi a helyzet. Ugye ezt már elmondtam, ez fajn. Először is elnézést a minőségért. Kecske, most nem tudok mit mondani. Nincs kamerám még, de beszerzek még egyet, egyszer, valahol, valamikor, egyszer, értitek? Na mindegy. Tehát elmondom, hogy ebben a pár hétben miért nem volt videó. Hát ennek sok oka van. Kurva sok. Tehát amikor még írogattam YouTube-ra ilyen dolgokat, hogy Sopronban vagyok, hát igen, Sopronban voltam, utána kimentem Németországba, ezért nem volt videó, utána pedig bedöglött az a hülye Sony vadász, ezért nem bírtam videót felvenni, illetve a mikrofon is elromlott. Úgyhogy technikai gondok akadtak, de ez ne zavarjon benneteket. Már minden kész van. Ja? Holnap, nem holnaptól, hát holnap utántól várható videó, rendes videó, nem ilyen kis helyzetjelentés. És azon gondolkoztam, ugye én most meg fogom szerezni a NFS Most Wanted-et? Igen, Most Wanted-et, és hogy kérdezem tőletek, hogy akartok-e végigjátszást, vagy ilyen ökörködést. Szóval én nagyon szeretem ezt a játékot, annyit kockultam rajta, hogy nagyon sokat. Ezt jól megmondtam. Úgyhogy, ja, szeretnék egy ilyen sorozatot elindítani, és hát meglátjuk, hogy mi sül ki belőlem. Mi a faszomot akartam mondani? És még annyit akartam elmondani, hogy Counter-Strike Global Offensive-ből, C1.6-ból és FIFA 13-ból szerintem bár, és hát legalább nem tudom, de mostanában nem lesz végigjátszás, mert hogy egy gépem nem bírja el, 2 nem is bírom beszerezni, bebírom szerezni, csak nem most, tehát ez nem aktuális. Viszont új játékokon gondolkoztam, azt nem tudom, hogy milyen játékokon. Úgyhogy fajn voltam. Azon is gondolkoztam, hogy Avermédiát beszerzek, mert hát ilyen tévén van. Fajn. És van egy ilyen drágaság Xbox. És ezzel egyetemben FIFA 14-et is bírok felvenni, illetve Most Wanted 2012. Hát igen. Assassin's Creed van még most, úgyhogy ja, ilyenek vannak. Úgyhogy ha gondoljátok, akkor írjátok meg, hogy akartok ilyen végigjátszásokat, vagy nem. Ja, ezt is írjátok meg, amit ezzel ügyes kézek, úgyhogy. Lájkolj, kommentelj és iratkozz fel. Sziasztok!